Diós Förge Patony, Bihar Diószeg, Diós Ad, Diós Viszló és jó néhány település őrzi a Kárpát-medencében a Dió nevét, és ezek a falvak minden évben találkoznak azért, hogy barátkozzanak, meg hogy erősítsék a kapcsolatot. Olicsek Ádám beszámolója következik. Nehéz idők várnak Európára, éppen ezért nagyon fontos a keresztény értékrend, és az, hogy a határon túli szövetségek is még erősebbek legyenek. Körülbelül ezt mondta Böjte Csaba a mai misén, és a diósi települések találkozója is ezt a szemléletet képviseli egyrészt. De hogy pontosan még miért jött létre ez a találkozó, a szövetség, Gyeres Díjas polgármesterétől kérdezem, mi a története ennek az egész találkozónak? Nagyon büszkék vagyunk rá, hogy a diós nevű települések összetudták hívni egymást, és életre tudtak hívni egy olyan mozgalmat, amelyben anyaországbeli települések és határon túli diós nevű települések is úgy érezték, hogy a hagyományőrzés, a hagyománytisztelet és az értékteremtés mellett civil szervezetekkel együtt évről évre kell találkozniuk, és elindult egy olyan vándordió, amely végigurult az anyországon, kigurult a határon túlra, és egyre inkább megszólítja azokat a diós nevű településeket, akikre nagyon büszkék vagyunk, hiszen mindenhol őrzik a magyar kultúrát, őrzik a gasztrokultúrát, és mindazok az értékrendeket, amelyekre nagyon büszkék vagyunk, és amelyekből évről évre tudunk merítkezni. Már szokott menni ez a vándordió, tehát minden évben más településen van ez a találkozó? Igen, egyfajta sorsolás útján kerül ez tovább, és minden évben egy-egy település fölvállalja ennek a szervezési jogát, és természetesen azzal együtt, hogy itt most Diós Jenőn már másodízben vagyunk, mutatja azt, hogy nem csak országos, hanem nemzetközivé vált néhány évvel ezelőtt már, és most ismét itt vagyunk egyre többen, és azt lehet mondani, hogy közel 4-500 ember van így megszólítva határon innen és túl. Jövünk, örömmel jövünk és szeretettel vagyunk itt. Mennyi településsel indult ez a szövetség, és mennyi a mai napon az összegyűlt településeknek a száma, tehát növő tendenciáról van szó, vagy most már az összes diós település megvan gyakorlatilag a Kárpát-medencében? Én azt tudom mondani, hogy lassan megvagyunk mindannyian, és újakat is fedezünk fel magunk közül. Természetesen 6-7-en hoztuk ezt életre, ahányan megtaláltuk először ezt a közös gondolatot, és természetesen most már több mint a duplája a diós települések száma, akik már önként szeretnének csatlakozni és várják ezt az alkalmat. És én úgy érzem, hogy a jövő az, hogy ilyen összefogásban, ilyen együttműködésben, alulról építkezve, civil szervezetekkel, apróbb és nagyobb közösségekkel karöltve tegyük a dolgunkat és őrizzük a hagyományainkat. Nagyon szépen köszönöm, és hát nagyon sok minden történik a mai napon, ugye a mise után vagyunk, és Diós Jenő polgármesterét kérdezem, hogy a mai napon délután milyen hagyományőrző programok vannak, és hogy készültek a mai találkozóra? Hát a mai találkozóra úgy készültünk, hogy szabadtérbe fogjuk megrendezni. Természetesen berendeztük ennek megfelelően a településnek a fő utcáját, de sajnos az idő közbeszólt, és így kénytelenek voltunk egy alternatívát választani, és bejöttünk ide az iskolába. Itt az iskolában is két helyszínen fognak lebonyolódni a programok. Az iskolának a tornatermében lesz a főprogram, tehát a települések bemutatkozó hagyományőrző csoportjai ott fognak bemutatkozni, illetve az aulában a gyerekeknek bábjátékok, illetve kézműves foglalkozások lesznek lebonyolítva, és ugye évről évre minden település bőve palettával rendelkezik, és hozzák a hagyományőrző csoportjaikat, és nagyon büszkék vagyunk arra, hogy ide fiatalok is jönnek, és látni azt, hogy igénylik a fiatalok, hogy a hagyományainkat átvegyik, az idősektől és tartsák. Nagyon szépen köszönöm polgármester úrnak a beszélgetést, és itt a mai napon tehát a délutáni órákban kezdődnek a hagyományőrzők, és rengeteg diósi település lesz itt most a mai napon Diós Jenőn.